A szoba csendje. Egy szobában vagyok. Ez az én szobám. Csend van. Nincs zaj. Leülök egy székre. Kényelmesen ülök. Körbenézek. Látom az asztalt. Látom a széket. Az ablak zárva van. A függöny mozog egy kicsit. Fény jön be. Nem erős. Nem gyenge. Hallom a lélegzetemet. Lassan lélegzem. Nem beszélek. Nem mozdulok sokat. A szoba biztonságos. Nyugodt. Egy perc eltelik. Talán 2 is. Minden rendben van. Semmi nem sürgős. Jó itt menni. Ez a szoba csendje. A szoba csendje. Egy szobában vagyok. Ez az én szobám. Csend van. Nincs zaj. Leülök egy székre. Kényelmesen ülök. Körbenézek. Látom az asztalt. Látom a széket. Az ablak zárva van. A függöny mozog egy kicsit. Fény jön be. Nem erős. Nem gyenge. Hallom a lélegzetemet. Lassan lélegzem. Nem beszélek. Nem mozdulok sokat. A szoba biztonságos. Nyugodt. Egy perc eltelik. Talán 2 is. Minden rendben van. Semmi nem sürgős. Jó itt lenni. Ez a szoba csendje. A szoba csendje. Egy szobában vagyok. Ez az én szobám. Csend van. Nincs zaj. Leülök egy székre. Kényelmesen ülök. Körbenézek. Látom az asztalt. Látom a széket. Az ablak zárva van. A függöny mozog egy kicsit. Fény jön be. Nem erős. Nem gyenge. Hallom a lélegzetemet. Lassan lélegzem. Nem beszélek. Nem mozdulok sokat. A szoba biztonságos. Nyugodt. Egy perc eltelik. Talán 2 is. Minden rendben van. Semmi nem sürgős. Jó itt lenni. Ez a szoba csendje. A szoba csendje. Egy szobában vagyok. Ez az én szobám. Csend van. Nincs zaj.
Leülök egy székre. Kényelmesen ülök. Körbenézek. Látom az asztalt. Látom a széket. Az ablak zárva van. A függöny mozog egy kicsit. Fény jön be. Nem erős. Nem gyenge. Hallom a lélegzetemet. Lassan lélegzem. Nem beszélek. Nem mozdulok sokat. A szoba biztonságos. Nyugodt. Egy perc eltelik. Talán 2 is. Minden rendben van. Semmi nem sürgős. Jó itt menni. Ez a szoba csendje. A szoba csendje. Egy szobában vagyok. Ez az én szobám. Csend van. Nincs zaj. Leülök egy székre. Kényelmesen ülök. Körbenézek. Látom az asztalt. Látom a széket. Az ablak zárva van. A függöny mozog egy kicsit. Fény jön be. Nem erős. Nem gyenge. Hallom a lélegzetemet. Lassan lélegzem. Nem beszélek. Nem mozdulok sokat. A szoba biztonságos. Nyugodt. Egy perc eltelik. Talán 2 is. Minden rendben van. Semmi nem sürgős. Jó itt lenni. Ez a szoba csendje. A szoba csendje. Egy szobában vagyok. Ez az én szobám. Csend van. Nincs zaj. Leülök egy székre. Kényelmesen ülök. Körbenézek. Látom az asztalt. Látom a széket. Az ablak zárva van. A függöny mozog egy kicsit. Fény jön be. Nem erős. Nem gyenge. Hallom a lélegzetemet. Lassan lélegzem. Nem beszélek. Nem mozdulok sokat. A szoba biztonságos. Nyugodt. Egy perc eltelik. Talán 2 is. Minden rendben van. Semmi nem sürgős. Jó itt lenni. Ez a szoba csendje. A szoba csendje. Egy szobában vagyok. Ez az én szobám. Csend van. Nincs zaj. Leülök egy székre. Kényelmesen ülök. Körbenézek. Látom az asztalt. Látom a széket.
Az ablak zárva van. A függöny mozog egy kicsit. Fény jön be. Nem erős. Nem gyenge. Hallom a lélegzetemet. Lassan lélegzem. Nem beszélek. Nem mozdulok sokat. A szoba biztonságos. Nyugodt. 1 perc eltelik. Talán 2 is. Minden rendben van. Semmi nem sürgős. Jó itt lenni. Ez a szoba csendje.